Welcome to Summoner's Rift. A nevem Mikó Lóránt, alias Frater. Én vagyok a Team Horizon toplanere, 19 éves vagyok, a kedvenc karakterem és a mostani metában mély nem sem. A játékot egy nagyon kedves barátom ajánlására kezdtem el, és 2010 óta precízen egy óta játszok. Két és fél éve lehetett az, hogy Diamond 5 lettem el a szerveren, és ekkor bele akartam kóstolni, hogy milyen lehet egy csapatban játszani. Ekkor bekerültem egy nagyon jó baráti társaságba, ahol úgymond megtanultam csapatban játszani, és megszerettem. És amikor bekezdtem ugye a teamezésbe, stb. A testvérem Mikó Márton, a menedzserünk motivált. Mint játékos, akitől rengeteget tanultam, a Souls volt, Wicked, és a streamerek közül Wings of Death, Voyboy. Céljaink azok, hogy akár több nemzetközi versenyen is szerepelhessünk, a csapat jobban összeszokjon, és végül a legvégső cél az a Challenger Series-ből bejutás lenne. Mennyire van idő magánéletre a játék mellett? Mind tanulásra és magánéletre is rengeteg időm van, viszont hogyha egy komolyabb célt tűzünk ki magunk elé, mint például a tavalyi Challenger Series, ahol rengeteget gyakoroltunk, akár 8-10 órát is igénybe vehet egy Team Ranked naponta. Mit gondolsz a döntőről? Mi fog nehézséget okozni, és mikre kell figyelnetek majd? Ugye a Wild ellen játszunk, mind a csapatot és mind a játékosait nagyon jól ismerjük régóta már. Tudjuk, milyen karaktereket játszanak a mostani metában, tudjuk, hogy milyen karaktereket hozhatnak meglepetésként, tudjuk, miket fogunk bannolni elők, és azt is tudjuk már nagyjából, hogy mi miket fogunk hozni, hogy meglephessük akár őket, megvannak a fejünkben a team kompozíciók, amik jól működhetnek ellenük. Ugyebár az országban mi vagyunk eddig a veretlen csapat, és szeretnénk is, hogy ez így maradjon. A torony dőlhet. 3 emberrel van képes lesz-e az RFMH bármit tenni? 2 emberrel? Sziasztok! Mikó Márton vagyok, alias Anko, 21 éves, és én vagyok a Team Horizon Reapers menedzsere. A csapattal nagyrészt együtt dolgoztam már a Team Hope alatt körülbelül másfél évig, viszont amikor az a csapat feloszlott a Challenger Series kapujában, akkor nagyon összetörtem és úgy döntöttem, hogy sose foglalkozok többet majd e-sporttal, főleg League of Legends-el, viszont március környékén felkeresett engem Skinzor, alias kerékgyártó Krisztián, a mostani csapatkapitány és midlaner, aki könyörögött nekem, hogy álljak vissza a csapathoz, hogy együtt újra elérhessünk valamit, és meggyőzött, és azóta vagyok együtt a csapattal. Van olyan játékos vagy karakter, akitől kifejezetten tartok a döntőben? ADM Velkozára mindig odafigyelünk, ugyanígy Vaziernek a Gangplank toplényére is. Valamit, ha még valaki ki kéne ellenem, akkor az a dzsungelesig Full Sky lenne, hiszen amióta League of Legends-el foglalkozom, Magyarországon egyetlen embert láttam, aki a mi junglerünkkel, Bulzorral fel tudta volna venni a versenyt, és ez Full Sky volt. Milyen gyakran tartod edzéseket? Hogyan készültök fel egy hasonló versenyre? Az igazság az, hogy most készülünk visszarajzolni a régi formánkba. Amikor Challenger Series-re készültünk még a régi csapattal, akkor akár 8-10 órákat is játszottunk, ez közel sem volt ritka. Egy magyar LAN-ra ezen felül különösebb felkészülésünk nincsen, hogyha ismerjük a csapatot, vagy a játékosokat, akik ellen fogunk játszani, akkor megbeszélünk egy stratégiát, néhány counterpicket és körülbelül ennyi. Milyen eredményt jósolsz a B5-ös döntőnek? Akár előfordulhat az is, hogy 3-0-ra fogunk nyerni, viszont előfordul az is, hogy a Wild megnézi a dolgunkat, és 3-1-re vagy 3-2-re fogunk csak diadalmaskodni. Ez függ attól, hogy milyen ellenállásba fogunk ütközni, illetve a játékosaink aznapi teljesítményétől, viszont teljesen biztos vagyok abban, hogy továbbra is lehetőleg maradunk az országban, és mi fogjuk megnyerni a Debreceni Roadshow-t. Villannia kell az életéért. Aloy még megérkezik végső képességével, hogy meg tudja védeni a Nexus, de ez nem fog menni, ugyanis Bluzor meg van őrülve, és a Nexus ebben a pillanatban be tudja dönteni a THR.